Mai témánk, sztorink az, amit mindenki ismer, de valójában nagyon kevés ember használja jól, nagyon kevés cégvállalkozás használja ki azokat a lehetőségeket, amiket magában rejt. Ez pedig a Google Analytics. Yes! Szerintem kivétel nélkül mindenki ismeri azt az élményt, hogy bámulom azt, hogy hányan voltak az oldalon, nézem azt a parasztvakítós részt, hogy valós időben mit csinál a weboldalon, mit csinálnak rajta a userek, de valójában döntési folyamatokba a meglévő információkat nem tudom integrálni, döntés előkészítéshez nem tudom fölmérni azt, hogy milyen info az, amire nekem szükségem van, mire nincs, és egy kicsit beszélgetnénk erről, hogyha nincsen kifogásodok, mert szerintem ez egy olyan ingyenes eszköz ráadásul, ami összességében szinte minden vállalkozásnak növelni a profitját, a sikerét, a konverzióját, ha egyáltalán csak jól használják azt, ami a rendelkezésükre áll. Mert ugye legtöbbször azzal a fejlesztőnek mondják, legyen benne, azt beleteszik, és akkor itt vége is. Igen, sőt, hát ugye az egy ilyen plusz szolgáltatás, hogy beteszik a Google Analytics-et a fejlesztők a weblapba, vagy hát amúgy már alapszolgáltatás, gyakorlatilag benne van, viszont utána, hogy használják a cégek vagy sem, az már egy másik kérdés. Itt szerintem a Google Analytics amúgy két dologra jó. Az egyik a jóból kiválót csinálni, tehát folyamatosan figyelni, hogy mik az adatok, a másik pedig az, hogyha valami baj van, akkor tudjuk nézni, hogy hol van a baj. Ugye a Google Analytics-nak a nagy előnye, hogy egyébként ott minden kész van, tehát nem kell adatelemzőnek lenni, programozónak lenni, csak egyszerűen okosan kell belenézni. Kicsit megakadt a fülem azon, hogy mit jelent az, amikor baj van. Esetleg látjuk azt, hogy kevés a forgalom a webáruházban, csökken a látogatottsága az oldalnak, kevés áraját kérés jön, akkor az ember fölteszi a kérdést, hogy vajon mi történik és miért. És ha például a Analytics-be fel tudjuk térképezni azokat az okokat, hogy mondjuk egy AdWords kampány nem muzsikál jól, vagy a keresőkből estünk ki, akkor onnantól esetleg tudunk megoldásokat javasolni. Erre gondoltál? Igen. Hát például, hogyha látjuk, hogy szépen mennek le a számok, akkor csak azt látjuk, hogy a hónapban 1000-rel kevesebben látták a honlapunkat, mint az előző hónapban, de hogy mik a mi érteke mögött, azt nagyon nehéz kiszedni egy ilyen összesített adatból. És a Google Analytics mondjuk abban erős, hogy tud szegmentálni, nagyon gyorsan szétszedi a csoportokat, és akkor megnézhetjük, hogy ahogy például pont, amit hoztál példát, hogy az AdWords kampányunk visszaesett, és mondjuk az AdWords kampány az 1000 látogatóval visszaesett, akkor rögtön tudjuk, hogy oda kell lőni. Míg hogyha csak azt nézzük, hogy hányan voltak a honlapon, és elveszítettünk 1000 embert, akkor ott bányázgathatjuk, hogy pont hol veszítettük el a dolgokat, Analytics-ből pillanatok alatt ki lehet szedni, hogy pont hol a baj. És alapvetően ugye, ha én jól sejtem, mondjuk, mint cégvezetőként vizsgálva a dolgot, akkor ha időben kapok az analitikától jelentést arra, hogy hol csúszik félre épp a vállalkozás, akkor ezt le tudom kommunikálni a felelősöknek, akár az ügynökségnek, akivel dolgozom, vagy a cégnél a marketingesnek, hogy figyelj, ezzel probléma van, gáz van, csináltok valamit. Abszolút. Sőt, egyébként a legtöbbször olyan életmentő dolgok vannak, hogy például észre se veszünk, hogy egy nagy cégnél nagyon sok helyről jön sok marketing csatornák van, sok helyről jön a látogató, de ha mondjuk egyszerűen csak a hitelkártyánkkal valami probléma van, és a Facebooknak nem tud küldeni pénzt, akkor kiesik a Facebook reklám, és amikor sok marketing csatorna van, azt nem vesszük észre. De benézünk az Analytics-be, kapunk egy automatikus riportot, hogy hoppá, a Facebook reklámból leálltak a dolgok, egy nap alatt visszatesszük, sőt 10 perc alatt visszatesszük a bankkártyát, ahelyett, hogy ott egy hónappal később látnánk, hogy egyébként itt nem ment valami. És ezek nem ilyen valóságtól elrugaszkodott helyzetek, hanem ez egy teljesen hétköznapi dolog, hogy gond van a fizetéssel, leáll reklám, és látjuk, hogy nem jönnek a vásárlások. Egy perc alatt meg lehet oldani, csak azonosítani kell a problémát, és ezekben segít az analitika, hogy tűjelesen. Nekem nagyon
nagyon tetszettek azok a megoldások, amikor különböző célokra, fókuszokra fölépítettetek ilyen dashboardokat, ahol bizonyos dolgokat, ami a cégnek, a vállalkozásnak, a webáruháznak, vagy a mért oldalnak a legfontosabb, legkritikusabb pontjai, akkor azt kiemelten lehet vizsgálni, mérni, ami szerintem egy zseniális dolog. Igen, szerintem az Analytics-ban az a nehéz, hogy ugye először úgy indult, hogy volt már mondjuk 3 report, és ezt így lehetett nézegetni, értelemszerűen ez a legfontosabb 3 report volt, és utána minél jobban fejlesztették az eszközt, hogy minél több információt kapjunk, annál jobban eljutottunk oda, hogy egyébként valami nehéz megtalálni a releváns infót nekünk, és ezért jó, hogyha csinál az ember mondjuk 7-8-9 dashboardot, ami az adott munkacsoportnak, mondjuk a felső vezetőknek, marketing osztálynak, akárkinek az értékes infókat találja, mert hogy akkor nem neki kell naponta 1 órán keresztül összekattintgatni a riportot és lecsekkolni, vagy elmenteni a kedvencek között 10 riportot, hanem ott van szépen egy dashboardon, megnyitja, reggel lecsekkolja 5 perc alatt, ha minden rendben, akkor nem is kell többet foglalkozni az analitikával aznapra. Ez milyen fantasztikus, nem? Hogyha mondjuk egy cégvezető ránéz az analitikára, és azt látja, hogy a napi látogatottság a előre tervezethez képest teljesen jól nő, ha a kosárérték az teljesen rendben van, és akkor ő hátradől, hogy a dolog megy tovább. Mondjuk az, aki például a hirdetéseket kezeli, az a saját dashboardját nézi, ahol gyakorlatilag azt látja, hogy a konverziók jól teljesítenek, értékarányban megfelelően költjük a pénzt, tehát mindenki a sajátját nézi, és ez egy nagyon költséghatékony, és a menedzsment számára szerintem egy ilyen borzasztó jó dolog. Egyébként adatelemzőként ezért szeretek dolgozni, mert sokszor van az, hogy a cég jól teljesít, én meg mutatom nekik a számokat, és akkor mindig jó érzés, jó híreket közölni, és akkor mondják, hogy fú, ez tök jó, de hát én megmondom nekik, hogy amúgy ezen ti dolgoztatok, én csak a számokat mutatom. Úgyhogy igen, jó érzés jó számokat látni, de ha rossz számokat lát az ember, arról is tudnia kell. Mert akkor meg jó érzés látni a megoldást. Igen. Tehát, hogy van mindig kiút egy lejtmenetből is, amikor a cég lefele megy, hiszen a számok magukért beszélnek. Úgyhogy ha jóból kiváló akar lenni valaki, akkor itt az ideje komolyabban foglalkozni az analitikákkal is.